Sziasztok, én Headshot 12 vagyok, és igen, amint láthatjátok, ez a Happy Wheels 6. része. Most léptem a Happy Wheels-be, akkor állítsuk is be a dolgokat, és játszunk az első pályán. Ó, ez nem így ez mi volt? Na, mi a fene nem működik az skip? Nem, most rá kell kattintanom a menüre és tudjátok milyen megerőltető? Ezt meg kell szoknom. Na, elnézést kérek, én se tudtam. Azaz, igen. Menü, restart. Nem működik az eszki. Az feltűzöttem a falra. Ez hogyan? Jó, utolsó próbálkozás. Na jó. Na, le fogsz jutni. Jó, akkor utolsó előtti próbálkozás. Tényleg nem működik. De a röbetű ez működik, hát. Csak a menü nem. Vagyis a menü az működik. Csak maga az a betű nem, amivel működnie kéne. Na jó, akkor menjünk is innen. Fú. Tudok ütni. Ja. Király. Na, így már sokkal jobb. Na. Látjátok? Mindig nem jó. Na, ezzel a pályával játszottam, ezt én nem értem. Ezt hogy a fenébe lehet megcsinálni? What? Ja. Portál, értelek. Na. Az igen volt. Akkor nézzük is a következő pályánkat, ami a rope swing. De. Vagy part 1, vagy elnézést. Ne, elfelejtettem megszólni. Ja, hogy most már a tabbal, értem. Már át kell szoknom. És ez a skip az mire jó? Mindegy. Akkor megvan mindennek a kulcsa most már a tabbal. Hozom elő ezt a menüt, és viszem el. Eddig ez skip volt? De mindegy. Biztos valami jogból. Kifolyólag. Azaz! De sikerült. Na, nézzük is a következő pályánkat, csak bezavartak. A gyerek megfogta a seggemet. Ne, de menő vagyok. Ne, így. Rope. 3, 2, 1. Mehet. Menjél már. Hú. Ne! De menj ki! Menj! Jó, akkor ezt hagyom, ezt a pályát. Már megint ez a skipre nyomtam, és nem a tabra. Ne! Menj innen! Ó, hogy robbantsál szét. Ne!
Azaz sikerült! Azt mondja, hogy rote ütöljem, hogyha túléltem. Hát akkor jó. Jetpack Express. Legyen már! Sikerült. Végül is. Handball. Mi ez? Ja, hát ez a boltó, csak handball. Ja, ez a szerencsén is múlik. Nem vagyok szerencsés, látod? Látod? Na, mindegy. Dobáljuk! Hehehe. Látjátok? Látjátok, mire jó a sietség? Új fegyver? Azt. Az igen. Az igen. Ez meg mi? Gépfegyver? Pontosan. És ez... Ez nem tudom mi volt. Király. Superman Challenge. Hey, én megint a tabot nyomtam. De ez hogyan? Ember. Jó. Hopp. Az igen volt. Az jó volt. Nem mindegy, ezt hagyja minden inkább. Nem tetszik. Glass break. Ja, hogy ez többből is áll. Spinning glass. Battle break. Spinning battle glass fall. És battle fall. Király. Már itt az elején kiszöröm a kezem. Na. Menjél már előre. Na. Most kifejezetten élvezetes lesz, mert a gyerek élete múlik rajta. Ne. Oh. Megint ezt skipet nyomtam. Lego Dominik. Tehát akkor ezt én magyar készítette. Jó, mert ilyen pályán még nem mentem, hogy egyszerre több feladat volt, maximum 2, de itt meghalt. Na, elpattant. Azért. Egy keréken megyek. Most már nem, de sikerült. Jó, hát ez nagyon könnyű ezek, mert magától törik össze. Vagy nem. Vagy de. Ne! Hú. Na most a próságom múlik kockán. De. Na még egyszer. Hocsa! Ennyi. Pró vagyok. És mester. Miért vagyok Batman? Ezek szerint Superman jobb, mint Batman. Ezek szerint Superman jobban ninja. Csöves. Nem vagyok csöves. Nem vagyok Mach. Mi az a Mach? Nem vagyok Little Piggy. Nem vagyok farkos se. Már mondjuk ez lehet. Nem vagyok a dzsungel királya. Ez Mowgli, nem? Na, annyi. Nem mondok semmit. Ez az! Sikerült! Másfél perc. De megérte. Matrix. Fú! Hát ezek a nyalókák repültek felém, és ez nem tetszett. Timing challenge. Jaj! Ja, hogy itt időzíteni kell. Ajaj, én mindig sietek. Látjátok? Azaz. Nem azaz. Nem találtam. Hirte!
a tabot. Ne. Yeah. Nem yeah. Nem már. Pedig ezt videóban lehet direkt gyakoroltam, hogy ne égjek be, de hát... A fenéket. Nem azt a fenéket. Na, így már más. Menj. Az igen! Az mi volt? Hát ezt meg hogyan? Kikérem magamnak. Igen? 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 Nem. Igen? Ez az, minden megvan? Sikerült! De. Happy level. Várjatok! Várjatok csak! Már happy level. Inkább nem énekel. Ezt inkább nem is kommentálom a zene miatt. Na, mindegy. Na, ennyi volt a happy level. Yeah! Ne ide! Ne! Nem ez. Pont visszaér. Nem viszem el. Úgy. Túléltem. Na. Itt is vagyok, megint zavartak. Rage game. Get the ball into hoop. Kell a labda. Nagyon nem rage gamer, megnyertem. Beep. Hát ezt inkább hagyom. Nagyon rossz. Impossible. Mi ez? Ez az. És persze, hogy pont a szélén kívülre esek. Na, most legalább sikerült. Matrix Knife Fight. Fú, de beleállítottam a fejébe. Astral Mode. Megkapcsolás. Beep. Ennyi. Zipline. Mi ez? Yay. Ezeket a pályákat nem szeretem a videó kedvéért végig. Szóval... Ne! A kezeim! Ne! Hát akkor nem viszem végig, csá. Kill him and save. Timmy! Nem halt meg. Az olyan, mint hogy a seg lenne a... Mármint... Tehát a bizonyos kaka lenne a seggében. Az meg olyan volt, mint egy kolbász. Ez az! Pont bele a fejébe a hússágóbárdot. Extreme BMX. Menjünk ezzel? Ezzel úgyis sose mentem még. Na, mi van? Mi van? Mehetünk.
Nézzétek, mekkorát ugrik ez a gyerek. Figyelj. Na jó, nem itt kellett volna, de mindegy. Ez ugyanolyan jó, mint a pasas a fiával. Hogy vannak a gyerekek? Ez nem jó. Annak majd csak a szívem. Hé, mit keres a célnál? Hát akkor majd találkozunk. Cső. Vigyük. Meg akarom mutatni, hogy ez mekkorát ugrik. Kicsi. Na jó. Ez nem pont jókor volt. Menjünk. Nézzétek. Szügy. Na mindegy, menjünk erről a pályáról, mert ezt már végigvittük. Impossible try. Ja, hogy az a pogo stick el tud törni. Jó tudni. De hogy milyen hangja van? Ne. Uff. Azaz. Nem fáj a térdem, mert van rajta térdvédő. Spárga, az fájhat neki, jáó. Nincs a bírnám ki fájdalmak nélkül. Sosem spárgáztam még. Beragadtam. Vagy nem. Az igen. Láttátok volna most az arcomat? Jacksepticeye boss! Végre! Ez nem én vagyok. De azért szívesen olvastam volna, de mivel nem tudjátok ki az a Jacksepticeye, legalábbis a nézőim fele nem tudja, mi az, hogy Jacksepticeye. Csak én, ezért nem olvasom fel. Speed escape! Na jó, nem. Mi van erre? Semmi. Akkor puhú! Zaz. Wow. Igen. Mindegy, menjünk innen. The Arena level van. Med GB. Ó. Nem majd a gyerek legyőz. Jó, akkor nem tudom legyőzni. És olyan gyorsan megyek, hogy semmit sem láttok a videóból, de nem baj. Az igen. Akkor, csá. Ez szinte lehetetlen. Spurs Haunted Fix. Jaj, mi volt az? Menj innen. Ne! Elhagytam. Menj innen. Istenem, mi ez az elején? Aha. Egy boszorkány. Király. Mindegy, menjünk tovább. Neon baltró, azokat szeretem. Jaj, de ne ilyet. Elsőre. Jó, akkor kezdjük előről. És a blackout. Used. Jaj, ne! Jaj, az edit. Ne! Free heavy balls. Ne! Azt a kukát akarom eltalálni. Ne! Az igen. Kukába akarok beletalálni. Megcsináltam. Rég meghaltam. Elvileg. Battle Rune. Jacksepticeye. Azt szeretem. Mit? Meg a gonosz. Billy nem gonosz. Azt a...
Ez egy jó pálya. Offroad. Ezek általában nem jó pályák, úgyhogy ezt ki is megyek. Obstacle course, na azokat szeretem. Azaz, igen. Ups. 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 Az ott egy bél. És nem a jobbik Gerett bél, hanem a belső szerv bél. Vagy hogy mondjam. Nem tudom, mindegy. Menjünk tovább. Hát ezzel könnyű spike-fallozni. Látjátok? Csak a végén robbant szét, de megnyertem. Minigames fix. Pogo Edition. Juhú. Ja, hogy ott kell várni egy pár másodpercet. 25 labda, 50 labda, 75 labda, 100 labda, 150 labda. Menj tovább. Jaj, ezeket nem szeretem. Well done. Mini dot. Challenge. Mi az a dot? Jaj. Ne. Hát ezt pogóztikkel nehéz. Elnézést kérek, hogy magyar videóban angolul beszélek. De... Mit mondjak? Pogóbot? Vagy... Ugrálóbot? Mit mondjak? Nem ugrálóbot. Ne így. Mindegy, akkor menjünk tovább. Hát ezt az oldalt még megcsinálom. Shine, so. Tehát láncfűrész. Menj innen! Menj vissza, menj innen! Mi a fene? Öljem meg őket. Kiket? És miért ölném meg? Jaj, lehet, hogy a videó hangos. Wow. Remélem nem hallgatódik vissza a hang. Sőt, ki is kapcsolom. Most már minek? Na, obstacle course, hát ez már, mi ez már? Slow. Hát tényleg slow-olni kéne. Igen. Ne. Fú. Mi ez? Level 4. Sincs itt semmi. Jaj, gondoltam, hogy ez lesz. Beleállt a tüdőmbe. Ha tüdőről szó van, most egy fáj a tüdőmbe, elcsúsztam edzésen, de nem baj. Azt senkit nem érdekel. Mi van velem? Játszunk. Ilyet se láttam még. Tökökön kell esni. Azaz. Sikerélményem van, mert megcsináltam. Super fun run. Jaj. Ne. Hú. Ez mi volt? Na jó, ezt meg kell csinálnom még egyszer. De nem így. Fun, az egyenlő happy, nem? Akkor... Pillanat. Na, csináljuk. Ja, ahhoz talán le kéne kapcsolni ezt a volt. Ne, vissza! Oh. Azaz, nem azaz. Hát végre hát fun, ahhoz illik ez a zene. De ez nem fun, nagyon nem. De mivel benne van a címében, ezért bevágom ezt a dalt.
egyik kedvenc dalom. Ne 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 erre, úgy. Ne. Hú, jó, csak a sikerülni fog. Sikerülni fog. Menjünk tovább, mert csak próknak. Az jó. Akkor odáig muszáj eljutnom. Mert én pró vagyok. Legalábbis. Pár ember Ne. De ha ezt csinálom, akkor már pró vagyok, mert azt mondja, hogy ez nagyon nehéz az egész. Csak próknak. Hát akkor ez nekem menni fog. Ne! Eljutottam idáig, csá! Pogo jump fan, akkor jöhet vissza. Rossz, nem vagyok rossz. Én oké vagyok. Meg jó is. Ebben mi a fán, de mindegy. Az, hogy kitörik a nyakad? Nem tudom megcsinálni. Ha lejár a zene, nem is fogom. Ez hogyan? Lejárt. Akkor csá. És akkor szerintem keresünk még egyet, amit én szeretek, mondjuk. Melyiket a kettő közül? A nevek alapján döntsünk. The God of the Vér királya. The Games. Akkor inkább ezt. Fáne, ez is. Akkor zene. Csináljuk ezt a pályát. Nem tudok énekelni, de ezt megszokhattátok. Ne! Hát ezt hogyan csinálja meg gyorsan? Na mindegy, de mi ez a bohóc? Ne! A bohócot, ne! Jó, akkor a másikat. De marad a zene. Azt úgy, hogyan. Igen. Aj, ugye mire betölt, ja, igen. És hol a megérdemel győzelmem? Na. Menjél már. Gyorsabban. Na, itt a győzelem. Na, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett a videókat, nyomd rá egy lájkot, ha még több ilyet szeretnél, akkor iratkozz fel, linket berakom a leírásba. Sziasztok!